integessél? Hm? Nem? Nem integetsz? Ideges. Papa? Ideges. Szia! Kell a sapkád? Kell a sapkád? Akkor jobban látsz. Hát, Kell a sapkád? nem, Látja, hogy megkízzadtál. Pedig akkor messzebbre látnál, nem? Sőt, a szemed van. Nem tudom mennyi ideig le, hogyha az arcádon a kardjára lábára raksz egy kis. Krémet muszáj, csak elfelejtettem. Gondoltam, hogy most azért egy kicsit kevesebbet jövünk, és nem tudom, hogy hol tartunk. Mert aztán